Nagyon sok ingatlan és ingatlan közvetítő felett. Én azonban arra törekszem, hogy az ön ingatlanát jegyezzék meg az érdeklődők. Nagyon sok ingatlan közvetítő csak körbe kíséri az érdeklődőt a lakásban, és utána elengedi. Tőlem azonban egy komoly anyagot kapnak az ön ingatlanáról. Ez az anyag tartalmazza az ingatlan leírását, képeit és alaprajzát. Amikor az érdeklődő hazamegy, az ön ingatlanára biztosan emlékezni fog. Gondoljon bele, egy érdeklődő akár 10-15 ingatlant is megnéz, de másnap, hogyha nem kap semmilyen anyagot az ingatlanról, elfelejti. Az ön ingatlanáról viszont egy komoly anyagot kap tőlem, és biztos vagyok benne, nem fogja elfelejteni. Így ezzel kiemelem az ön ingatlanát a rengeteg hasonló közül. Az ön ingatlana profi ingatlan közvetítőt érdemel, hívjon és legyen az ön ingatlana, amit megvásárolnak.